Tisztelendő plebános atya, Krisztusban szeretett testvéreim, Teremtés könyve elején így olvassuk: Isten saját képére és hasonlatosságára teremtette az embert. Az Isten képiség abban nyilvánul meg, hogy mi tudunk önzetlenül jót tenni. Ez az értelem is ide tartozik, de hogy tudunk önzetlenül jót tenni. Mert Isten forrása a szeretetnek is, sőt maga az Isten a szeretet, mondja János evangélista, és ezért a szeretetet gyakorló ember hasonlít Istenre. És a szeretetnek egyik megnyilvánulási formája a vendéglátás. De vajon kérdezhetnénk, hogy Isten vendéglátó? Mindenképpen. Mi emberek Isten vendégei vagyunk. Kosztolányi vívódott sokat életében, és a végén, amikor a csillagos eget látja, a Hajnali részegség című versének a végén, oda jut erre a felismerésre: bizony, barátom, hogy izmaim lazulnak, úgy érzem, hogy a porban, hol lelkek és göröngyök közt botoltam, mégiscsak egy nagy ismeretlen úrnak vendége voltam. Mi tudjuk, hogy Isten vendégei vagyunk, és az üdvösséget maga az Úr Jézus hasonlítja ahhoz, hogy a király ember egy nagy lakomát rendez, ahova meghív mindenkit. És hát a vendégség, az hozzá vendégvárás, vendéglátás, azért az valamilyen formában mindig hozzátartozott az életünkhöz. Mi esetleg ilyen dínom-dánamot értünk rajta, holott nem az, mert éppen Szent Benedeket, akit ünnepeltünk a héten, ő a regulába teszi be, hogy be kell fogadni az odajövő embert, és mint Krisztust kell fölismerni az ismeretlenben. A mai vasárnapon két szentírási szakasz is a vendéglátással foglalkozik. Az első Ábrahám vendéglátása, a másik pedig Mária és Márta vendégül látja, mint barátot Jézust. Ezek azért kerültek a szentírásba, mert túl lépnek az egykori eseményen. Mert minden bizonnyal Ábrahám többször vendégül látott embereket, Mária, Márta is, de ez megmaradt a szentírásban is, és ezen elgondolkodtak később a Bibliát forgató emberek. Különösen a keleti egyházban az Ábrahám és a három idegen embernek a találkozása nagyon nagy lelki távlatokat nyitott. Egy híres középkori orosz festő, a Rubjov, meg is festette. Úgy gondolom, mindenki előtt megjelenítődik a kép, hogy ülnek az asztalnál három angyalszerű vendég, és az Ábrahám kiszolgálja őket. Az ortodox teológia erre az eseményre visszatekintve azt mondja, hogy itt megjelent csíraszerűen a Szent Háromság. Az Ószövetség szigorú monoteista vallás volt, de hogy a három vendég ott megjelenik Ábrahámnak, aki nagy ígéretet ad, hogy ő nagy nép atya lesz, az ő látogatása az nem más volt, mint a Szent Háromságos Istennek a látogatása. Szóval aztán itt van Mária és Mária vendéglátása, amikor Jézus, mint baráthoz betér a 12 apostolával. Az ő testvérük volt Lázár, akit különösen is szeretett Jézus. Barátok voltak, mint hárman. És amit ott leírtak, azon elgondolkodtak később, és hát nyilván, hogy egy-egy lelkiségi meglátás az nem teljességét adta annak az eseménynek,
hanem egy szempontból kiemelt valamit. Így voltak a középkori szerzetesek, akik hát részben ilyen cselekvők voltak, tanítottak, beteget ápoltak, azonosították Mártával, és aztán voltak a szemlélődők, azt a Máriával. De hát ez csak egy szempont. Itt arról van szó, hogy abban az esetben, amikor ott volt Jézus, akkor az volt a jobb, hogy Mária odafigyelt Jézus szavára, és azt próbálta megjegyezni és megvalósítani. Mi most, a mi időnkben ezt a vendéglátást felfoghatjuk úgy, hogy Jézusnak van egy olyan befogadás, hogy befogadjuk a házunkba, mi kultúránkba, az életformánkba, civilizációnkba, és van egy olyan, hogy lelkünkbe fogadjuk be. Mind a kettő egyaránt fontos. Különösen a mai időkben, amikor azt látjuk, hogy az a világ, amiben mi élünk, az úgynevezett európai kultúra mindent levet, ami a kereszténységhez kötötte mindent, részben a jelképeit, szimbólumait, az erkölcsi tanítását. Nem is kell sorolnom, mert mindannyiunk tudja, hogy hova jutott már Európa, főként a nyugati része, hogy teljesen szembefordult a keresztény értékekkel, de még azt is lehetne mondani, hogy az emberi értékekkel életellenessé vált, fölfordítja a biológiai rendet, a családot és mindent. És egy ilyen liberális woke kultúrával hozza magával a teljes káoszt ebbe a világba. Ki tessékeli Jézust a házból, lehetne azt mondani, és a keresztény kultúrát. De lélekbe is be kell fogadni Jézust, nem elég a kultúra befogadása, ilyen gyönyörű szép templom, annak kisarjadása, hogy itt volt, van keresztény kultúra. A lelki befogadás, ahogy Mária is tette, hogy hallgatni Jézus szavát, a Szentírásra vonatkozhat ez a mai időkben. Jeremiás azt mondja, már az Ószövetségi Szentírásra, hogyha beszédedre akadtam, akkor az eledelemmé vált, Uram. Egyszer utaztam a vonaton, és látom, hogy egy ember Szentírást olvasgat. Aztán később kiderült, hogy valamelyek ilyen inkább szektás felekezethez tartozott, de úgy barátságosan megszólítottam, hogy tanulmányozza. Azt mondja, nem, én magamévá is teszem, amit itt olvasok. Tehát, hogy a Szentírásnak egy ilyesfajta olvasása, hogy ne csak ismerjük, hanem elmékedjünk rajta. Ez a lelki befogadás. És aztán, hát nekünk ott vannak a szentségek, az eukarisztia, de a többi szentség is egy lelki befogadást jelent. Eukarisztiánál szoktuk azt a imádságot mondani, imádkozni, hogy ó szent vendégség, melyben Krisztust vesszük magunkhoz, a lélek kegyelemmel telik el, és a jövendő dicsőség zálogát nyerjük, hogy lelkileg fogadjuk be Jézust. Szabadságolások, nyári idő van, próbáljunk meg arra is időt szakítani, hogy ezzel is foglalkozunk, hogy nem csak egyfajta kikapcsolódást keresünk, hanem kezünkbe vesszük a Szentírást, aztán a hitünk igazságain elelmékedünk, és a vasárnapi Szent Mise is egy olyan alkalommá válik, ahol Krisztus vendégei lehetünk. És a vendégségnek jó szívvel tegyünk eleget. Ugye van a királyi menyegzőről szóló történet, hogy nem akarják elfogadni a meghívást, akkor szolgákat küldik ki a királyember, sőt,
hát majdnem beerőtteti őket. Valahogy így van sok mai ember, hogy úgy kell betuszkolni, vagy hívni, hogy hát gyere már el. Mert nem érzi azt, hogy még nem éri át, nem tudja, hogy ez nem egy parancsnak való elégtétel, hogy ő vasárnap eljön, akkor valóban nem sok kedve van az embernek, ha csak egy parancsnak tesz eleget, hanem meghívottak vagyunk. Márpedig, ha valaki elég érkezett és meghívott egy vendégségbe, még ha fáradt is, akkor is elmegy, mert ott várnak, elmegyek. Hát itt is meghívottság és vendég tudatnak kell bennünk lenni, Atya Isten, hogy ez a vasárnap olvasmányaival ehhez segítsen bennünket, hogy egyrészt az emberi létünket úgy fogadjuk, hogy Isten vendégei vagyunk, itt a Földön a szentségek, szentírás által a vendégségnek a igazi örömét is megtapasztaljuk, az egyházi közösség is erre való, és várunk arra a nagy vendégségre, ahova Juhász Gyula szavaival mondva hivatalos mindenki. Ne utasítsuk el a meghívást, örömmel tegyünk eleget Jézus vendégségre hívó szavának. Amen.